Nagy tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, ez itt a Háttérben. Két különleges vendéget köszönhetek itt a Zoomon keresztül online. Li Chi a vendégünk, a napi kínai YouTube csatorna, illetve a More Hungary platform alapítója, majd ezekről külön fogunk egy pár szót ejteni, hogy mik is ezek, illetve Szalma György, a Demokrata újságírója van itt velünk, és mind a kettőjükkel tegeződünk. Köszönjük a hallgatóknak, ha ezt így most elfogadják. Szervusztok, köszöntelek benneteket! Szervusz, köszöntek én is mindenkit. És a Györgyhöz fordulnék először, utána majd kitérünk Li Chinek a tevékenységére is, mert hogy te most éppen Pekingben tartózkodsz, egy rendezvényre mentél, és akkor ebben már kérem is rögtön a segítségedet, vagy egyébként is ott voltál és részt vettél bizonyos rendezvényeken. Hogy alakult ez? Igazából ez a Két ülésszak néven ismert politikai eseményre érkeztem ide, mint a Demokrata tudósítója. Ezt a kínai nagykövetség jóvoltából sikerült, és a kínai külügyminisztérium jóvoltából sikerült ezt ugye megvalósítani, és ez igazából túlzás nélkül lehet mondani, hogy a Kína legnagyobb politikai eseménye. Ez a kínai népi politikai konzultatív konferencia és az országos népi gyűlés párhuzamosan zajló kongresszusa, amin több ezer küldött vesz részt. És hát itt igazából tehát meghatározzák a 24-es évre vonatkozó GDP számokat, a gazdasági célokat, azt, amit kitűznek maguk elé célként, hogy ezt meg kéne valósítani. És illetve ami még nagyon fontos, tehát hogy a katonai költségvetésről is ekkor határoznak, tehát ekkor derül ki, hogy mennyi lesz a büdzsé. És éppen azért a világ, ez is túlzás nélkül lehet mondani, hogy az egész világ szeme ilyenkor Pekingre vetül, és nagyon fontos ezért a kínai államnak, a kínai vezetésnek az, hogy minden úgy flottul menjen. És hogy a szemérmesség nélkül látják vendégül a vendégeket, tehát nyugodtan lehet kérdezni, jönni, menni, mindenben részt venni, rengeteg sajtótájékoztató van ilyenkor, többek között a külügyminisztérium is szervezett egy ilyen sajtótájékoztatót, amin nyugodtan lehetett kérdezni. Ez igazából egy reprezentatív esemény, ez kifejezi valamennyire, és nem valamennyire teljesen az állam egységét. Mert igazából a legfontosabb döntéseket azért nyilván, tehát hogy a zárt ajtók mögött hozzák meg, de ez a gyűlés, ez igazából kifejezi azt, hogy Kína egységes, Kína erős, és hogy egyfelől húzzák a szekeret. Ezt hogyan kell elképzelni egyébként, hogy előadásokat lehet hallgatni, kerekasztal beszélgetések vannak, említetted a sajtótájékoztatókat, mennyi külföldi újságíróval találkoztál egyébként ezen a rendezvényen, mennyire nyitott? Ez alapvetően, tehát gyakorlatilag ez a parlament. Tehát ez a legfőbb törvényhozó gyűlés, mondjuk ez az országos népi gyűlés. Hát ez de facto a parlament. És üléseznek, tehát a küldöttek, a különböző pártszervezeteknek a küldöttei gyűlnek össze, nagyjából valami majdnem 3000 küldött az ország minden részéről. Ez egy impozáns épületben, ez a nagy népi csarnokban zajlik ez az esemény. Ez számunkra, ugye európaiak számára, tehát mi már elszoktunk ettől, tehát közép-kelet-európai emberek, tehát hogy ezektől a fajta rendezvényektől, ugye 90 előtt nálunk is voltak hasonlóak, de itt még mindig tehát ilyen nagyon színpompásan, és tehát minden részletre ügyelve egy valóban reprezentatív esemény, amikor ugye a párt is megmutatja. Gyuri, engedd meg, hogy hozzátegyem, hogy itt ugyebár a maga az ülés a terem, vagy az épület, ahol van ez a Tiananmen tér mellett van közvetlenül, ugyebár a Tiananmen térvel szemben van a tiltott város, és a kettő közt pedig ott van a Chang'an út, ami ugyebár, hogyha szó szerint lefordítjuk, akkor a hosszú békének az útja, és egyébként ezen az úton szoktak lenni ezek a nagy katonai parádék is, amit egyébként akkor szoktak megrendezni, leginkább, mikor valamilyen nagy évfordulót ünnepelnek itt Kínában. Egyébként én jó magam is voltam ebben az épületben, ahol a népi pártgyűlés zajlik.
de még évekkel ezelőtt, tehát olyan 2015 vagy 16 volt, amikor Pekingben a Magyar Kulturális Intézetben dolgoztam. Én nem politikai eseményre mentem, hanem akkor 2014-ben volt, most vászába jutott, mert akkor volt 100 éves a magyar animáció, és volt egy fórum, egy ilyen konferencia beszélgetés, amit az egyik, azt hiszem valamilyen Lotus teremben rendeztek, és volt 3 fontos vendég, nemzetközi vendég, akik a nemzetközi animációnak a képviseletében voltak ott, és volt egy amerikai, a Disney-től, volt egy japán, egy tokiai anime stúdiótól, és ott volt volt kecskeméti, azt hiszem Pannonia stúdiótól egy magyar képzőművész és animátor, és ővele voltam ott. Gyönyörű szép terem valóban, és még annyit hozzátennék a képviselőkhöz, hogy ugyebár ezek népi képviselők, tehát ők különböző, tehát Kína szerte különböző népcsoportokat, különböző tartományban, városban, akkor a városnak a kerületeiben, községekben, faluban a képviselői, akik képviselők. Igen, a küldöttek gyakorlatilag. Azok a küldöttek, de egyébként nem csak tehát nem csak a lokalizáció szerint mennek ezek a küldöttek, vannak olyan küldöttek, akik mondjuk különböző iparági szegmenseket képviselnek, gazdasági szereplők, sportolók, művészek, tehát hogy valóban nagyon széles körű egyébként a képviselete az ilyen eseményeken. Igen, és azt hiszem, hogy te is említetted, hogy 55 népcsoportnak a 360 képviselője is jelen van. Tehát hivatalosan 56, ugyebár 56 nemzetiségből áll. Igen, 56. De abból a legnagyobb ugyebár a Han, mert a 96%-a a Hannak vallja magát a kínai lakosság, és a maradék 4% a különböző kisebbségek, amire egyébként nagy figyelmet szentel a kínai kormány, meg a központi média, mert őket kiemelten kezelik, mert hát ők mondhatnám azt is, hogy egy koronán a legszebb évkövek. És ezek az emberek egyébként nagyon sok esetben a saját népviseletükben jelennek meg. Ez is mondom, tehát igazából amire ki akartam az előbb lyukadni, az az, hogy tényleg nagyon ceremoniális az egész, tényleg nagyon emelkedett és szép. Azt hiszem, hogy Európában kicsit már itt kiüresedett ez az életünk, tehát hogy az ünnepeink, az állami ünnepeink, itt nagyon nagy hangsúlyt fektettek mindenre, a legapróbb részletekre is. Mégsem érződött benne az a szorongás, ez a nagyon jól kell sikerülnie. Tehát tényleg egyébként engem gyakran megvádolnak igazából azzal, tehát idézőkével megvádolnak, tehát hogy kicsit elfogult vagyok Kínával szemben. Én tényleg nagyon szeretem ezt az országot, én negyedjére vagyok itt most. És én nagyon szeretem ezt a kultúrát, szeretem, ahogy az emberek hozzáállnak az élethez, nagyon kedvesek. A szituáció az viszont, hogy elfogultság nélkül mondhatom azt egyébként, tehát hogy annak ellenére, tehát hogy szeretem őket, hogy tényleg nem tudom, tehát hogy ilyen nagyon nyitottan állnak hozzá, nem tudom, a problémákról való kommunikációhoz is. Tehát tényleg teljesen nyitottan lehetett kérdezni és beszélni, mondjuk akár itt a kongresszuson is. Tehát akár olyan rázós kérdéseket is fel lehetett tenni, amire azt mondanánk, hogy hú, ez lehet, hogy kicsit kínos. Persze. Tehát volt, mondom, tehát olyan sajtókonferencia, ahol, nem tudom, tehát a nagy nyugati sajtóorgánumok képviselői felnyújtották a kezüket, és szóhoz jutottak. De biztos jobban nem tudom, tehát, mert azért sok minden meg van szervezve. Nyilván van olyasmi is, hogy mondjuk úgy beépített kérdés, hogy de rázós kérdés, de számítanak rá. Igen, pontosan, de szeretnének róla kommunikálni. Felteszik a kérdést, és válaszolnak is rá, tehát rengeteg téma szóba került, akár Tajván, Oroszország, Amerika, a gazdasági nehézségek, tehát nem szemérmes a kínai vezetés. Tehát nem gátlásos beszélni a kihívásokról, vagy a problémákról. És ez szerintem egyébként azt jelenti, legalábbis számomra azt üzeni, hogy szembenéz a problémákkal. És hogy kész arra, hogy kezelje is ezeket.
De ha már erről beszélünk, még egy pár szót azért arról kérlek beszélj, hogy mi volt az összbenyomásod arra vonatkozólag, hogy Kína hogyan látja saját magát, a saját maga helyzetét, ha már itt szóba jött Oroszország, Amerika, Tajvan kérdése, tehát kirajzolódott előtted bármi, ami egy ilyen irányvonal-szerűség, hogy pontosan merre tartanak, és ők ezt hogyan látják? Hát természetesen igen. A szituáció az, hogy szerintem a kínaiak szeretik a saját kínaiságokat, ők elégedettek azzal a produktummal, szellemi, gazdasági produktummal, amit megteremtettek. Ez olyan fontos egyébként, tehát, hogy ez a szégyen évszázadok után, ők most nagyon is büszkék arra, hogy kínaiak. És ez sok mindenben tehát megnyilvánul. Akár az, hogy most nagyon nagy divatja van a hanfunak, ez a tradicionális kínai öltözet iszonyatos divatnak örvend. Tehát mindenütt azt tükröződik vissza, hogy a kínaiak büszkék az országokra, büszkék az eredményeikre. Egyébként mások, tehát a Kínát jobban ismerők elbeszéléséből is most már tudom, hogy az elmúlt 30-40 évben Kína egy hatalmas ugrást hajtott végre. Tehát egy nagyon szegény országból egy eléggé gazdag országgá vált. Tehát egyébként a hétköznapokban, amikor tehát így látja az ember, tehát ami egészen elképesztő az a fejlődés, amin keresztül ment Kína. Nyilván még egyszer ugyanezt az ugrást nem tudja megcsinálni, mert ez hatalmas volt. Én ugye azt hiszem, hogy 7 évvel ezelőtt voltam először itt Pekingben, Kínában, és akárhányszor visszajövök, mindig tehát valami megváltozik, és inkább pozitív irányba. Mindig valami fejlődik, tehát valahogy nem tudom, tehát ilyen rendezettebb lesz, beépül valami, foghíteleg. Kína egyébként továbbra is ütemesen fejlődik. Úgyhogy én azt látom egyébként, hogy megvan bennük a szükséges önbizalom. És pont beszéltem nemrég egy kínai professzorral, egy nagyon népszerű Wang Wen professzorral, akivel pont erről diskuráltunk, ez a kínai út. Tehát létezik ilyen, akár a kommunizmuson belül is. Tehát létezik egy külön kínai út. Én Kolozsváron születtem, én életem egy részét a Ceausescu rendszerben töltöttem. Nagyjából azért, hogy mondjam, tehát, hogy van egy bizonyos képem arról, tehát, hogy milyen az, amikor mondjuk, tehát, hogy azt mondják, hogy jól mennek a dolgok, de valójában nem. Tehát akkor, amikor a kolozsvári troli padlózatán, nem tudom, ölni lyuktátongot, akkor az ember azért gyanakodott, hogy talán mégsem lehet igaz, amit mondanak. De Kínában egyébként tehát az, amit elmondanak, és a valóság, azok azért nagyjából azért fedik egymást. Li, egy picit hadd forduljak hozzád, és ahogy ígértem itt a hallgatóinknak, egy picit a te tevékenységedről is ejtsünk egy pár szót. Ugye itt van a Napi Kínai YouTube csatorna, amit magyar nyelven készítesz Kínáról, és hát számomra is most derült ki, hogy van egy másik platform, a More Hungry, ami pedig, ha jól értettem, akkor kínai nyelven szól Magyarországról, és hát most, ahogy így beszélünk magáról Kínáról, és a Kínáról alkotott képről, akár itt Magyarországon, meg arról, hogyha valaki elmegy oda, ott milyen kép tárul elé. Te úgy látod, hogy a kettő között nagyon nagy a különbség, nagy a szakadék, hogy mi mondjuk akár itt Magyarországon mit látunk Kínából, és hogy egyébként ott mi van, vagy ők hogyan látnak minket? De ezzel kapcsolatban szerintem ugyebár aki nem járt Kínában, az elsődlegesen mondjuk otthon Magyarországon, vagy legyen bárhol máshol a világban egyébként a médiából tájékozódik. Tehát, hogy kap egy képet, kap információkat, videókat, cikkeket, és ebből próbálja meg összerakni azt, hogy milyen Kína. Meg ott vannak a történelmi könyvek, a lexikális tudás, stb. De az igazság, hogy szerintem Kínát valójában csak akkor lehet megismerni, és tényleg megtapasztalni, és tényleg akkor lehet róla valami véleményt alkotni, valós véleményt, hogyha tényleg valóban ide utazik az ember, és saját maga végigjárja azokat a helyeket, mondjuk, amit az életében ez idáig kapott információkat Kínáról, és utána jár annak, hogy valóban úgy van-e. Ez lehet a történelmi Kína, lehet az új Kína alakulása utáni, mondjuk Mao időszakkal kapcsolatos események, de akár lehet a manapság a hétköznapi
embernek számára érdekes dolgok, amit mondjuk az interneten, különböző hírportálokon olvas vagy lát. Tehát én azt gondolom, hogy ha mondjuk az ember mondjuk soha nem járt még Kínában, és ez idáig csak a média, főleg a nyugati médiából tájékozódik, akkor ideérkezvén egy merőben, tehát én úgy gondolom, hogy merőben másmilyen információkat fog kapni, vagy másmilyen élményei lesznek, mint amire számított a média alapján. Ez egyik. A másik pedig, hogy igazából tehát most az internetnek köszönhetően, meg a közösségi médiának köszönhetően igazából az ember már nincsen rátámaszkodva arra, hogy a véleményalkotását azt a fősodrású, tehát a tévéből, tévécsatornákon keresztül szűrje le, és képzelje el, hanem például, ha fölmegyünk a YouTube-ra, vagy a Facebook-ra, vagy az Instagramra, rengeteg influencer, rengeteg YouTuber, vlogger, és most kifejezetten külföldiekről beszélek, tehát én nem kínai helyi vloggerek, azokból is van rengeteg, hanem a külföldiek, akik ide jönnek a világ minden tájáról, tehát hogy afrikai országoktól kezdve, de mondhatnék amerikai országot, tehát az Amerikai Egyesült Államokat, Kanadát, vagy Európában Németországot, tehát a világ minden tájáról ide jönnek fiatalok, tanulók, vállalkozók, idősebbek, és ők gyártanak, mondhatni, vannak, akik napi szinten gyártanak, de a népszerűbbek mondjuk heti szinten minimum, gyártanak különböző angol nyelvű tartalmakat, ami tényleg a valós hétköznapokat mutatja be Kínában, és például nemrég láttam egy videót, azt hiszem ő egy dél-afrikai lány, úgy hívják, hogy Sabrina, és van egy saját YouTube csatornája, itt él Kínában, és pontról pontra szedi azokat a hazugságokat például, amik a nyugati médiában lehet olvasni, és amiket terjesztenek olyan prominens személyek, mint Peter, azt hiszem Peter Jackson Jordan, vagy nem is, most nem jut eszembe hirtelen a neve, egy ilyen nagyon karakán megmondó ember, aki egyébként akinek nagyon jó gondolatai vannak, csak most nem tudom a nevét felidézni magamban. Tehát ott például nagyon, hogy mondjam, már riógatásszerűen és félelmet keltően beszél a kínai megfigyelő rendszerről. Az, hogy a Kínában ezek a kamerák, ezek a pontrendszerek, meg ilyenek, hát most nem haragszodok meg, remélem, de én itt élek, tehát én 2012-ben jöttem vissza Kínában. Én azelőtt, nekem a családom, ők Magyarországon élnek, tehát én 98-ban mentem én Magyarországra, de a szüleim ők már előbb ott voltak 96-ban, és én úgy éltem le az idáig a fél életemet Magyarországon, hogy 98-tól 2012-ig én egy hónapot voltam Kínában, mind össze. 2001-ben egy nyári szünet alatt a suliból. Tehát azon kívül én minden időmet Magyarországon töltöttem, és nekem fogalmam sem volt arról, hogy most éppenséggel Kínában mi zajlik. Pedig nyilván akkor is voltak a nyugati médiában különböző hírek arról, hogy Kína az milyen ország, vagy milyen nép kínai. Na most én visszatértem ide 2012-ben, és már rákövetkező egy évre így láttam a különböző híreket, mert én azért megmaradtam úgymond magyarnak, tehát hogy én követtem párhuzamosan a kínai médiát is, meg a nemzetközi médiát, és ugyebár ezen belül még a magyar médiát természetesen fogyasztok a legtöbbet. És azt láttam, hogy hogyha a média alapján kellene megítélnem Kínát, a magyar médiák alapján, amik többségében egyébként különböző nagy nyugati csatornák meg hírportáloktól veszik át azokat a tudósításokat Kínáról, amint ők nem járnak utána egyébként, hanem csak átveszik. És nem mennek utána, hogy ez valós vagy sem. Én itt élek több mint 10 éve. Valaki mutassa már meg nekem azt, hogy ez a társadalmi pontrendszer, ez hogy néz ki valójában. Egy screenshotot, hogy valamit csinálnak, mert ahogy olvasom a híreket, nekem az érződik, hogy mondjuk otthon Magyarországon, vagy lehet, hogy a világon máshol is, az emberek ezt úgy képzelik el, hogy van egy platform, mondjuk a saját mobilján van kínainak mindenkinek egy applikációja, és minden nap valami nagyon
jóságos dolgot kell mondani a kínai kommunista pártról, és akkor jó pontokat meg tudja jegyezni, és akkor ezáltal tud majd utazni, tud dolgokat vásárolni, meg stb. És hogy aki mondjuk hibát követel, mondjuk mondok egy nagyon vicces dolgot, most március 15-én nemrég Sanghajban volt egy megemlékezés, ugyebár a Sanghai Magyar Konzulátusnak a szervezésében, és ott nagyon sok helyi magyar eljött, és az esemény követően én néhány Sanghajban tanuló magyar egyetemistákkal elmentünk kajálni. És hát a Lucin Park, ugyebár Lucin egy nagyon híres kínai irodalmár, forradalmár, mondhatnám azt is, és ezzel a parkon belül van egyébként egy Petőfi szobor, és azt szokás ilyenkor megkoszorúzni, március 15-én, és amikor véget ért az esemény, mi átjöttünk, tehát az útnak a másik oldalán volt az étterem, ahova át akartunk menni. És nem volt zebra. És én meg mentem előre, mondom, hát én átmegyek ezen az úton, és akkor volt 4 lány és egy fiú velünk. Hát így voltunk egy brigádban. És Balázsnak hívták a srácot, és mondom, nem jössz? Így rám nézett, persze nézte az utat, hogy jön el a kocsi, és így mondta, hogy hát nem megyünk az zebrán, tudod, megfigyelő állam. És egymásra néztünk, szakadtunk, röhögtünk egyet, és átmentünk az úton, ahol nem volt zebra. És kerülgettük az autókat, és mögöttünk pedig jöttek a lányok. Tehát így, ez annyira valóságos, hogy mindenféleképpen én azt mondom, hogy most már, hogy ugyebár március 14-től a magyaroknak, és Magyarországon kívül még van 5 európai ország, akik vízumentesen tudnak Kínába utazni, és 15 napig így tudnak tartózkodni. Aki tud, az jöjjön el, és nézze meg saját személyével, és keresse meg azokat a megfigyelő rendszereket, keresse meg azt a társadalmi kreditpontrendszert, nem tudom micsodát. Ha megtalálja, szóljon, mert én 10 éve nem tudom, hogy ez hogy néz ki, meg hogy hol van. Na, kicsit megszakítalak, mert kíváncsi vagyok, hogy György hallott-e erről, illetve hogy ezen a népi gyűlésen például a sajtótájékoztatókon voltak erre vonatkozó kérdések. Csatlakoznék igazából én is Lihez. A szituáció az, hogy engem és barátaim azonnal akkor látták, hogy kint vagyok, bekérdeztek, és mi van a megfigyelő rendszerekkel. De a szituáció az, hogy erről tényleg még senki nem látott, hallott. Tényleg mindenütt ki van kamerázva, vagy rengeteg térfigyelő kamera ki van helyezve, de az emberek alapvetően bíznak az államban, Kínában. Ez nagyon fontos egyébként, tehát hozzáfűzni, hogy az embereket egy cseppet sem zavarja. És a rendőri jelenlét, vagy ezek a dolgok egyáltalán nem zavaróak. És ennek ellenére viszont, tehát nekem is magyarországi barátaimtól megkapom ezeket a kérdéseket, hogy hallottam erről, nem léphetnek ki az utcára azok, akik elég sok gorobaságot elkövettek, de nincs ilyen. Rengeteg hétköznapi embert is ismerek Kínában, rengeteg barátom van itt, és ez igazából, ez inkább riogatás. Ez egy információs háború, tehát hogy minél negatívabb képben feltüntetni Kínát, és igazából nagyon sok esetben sikeres is ez az offenzíva. És az is okoz az emberben valamilyen feszültséget, amit már az előbb, vagy az elején mondtam, hogy a megtapasztalt valóság és a propaganda között. Hogy annyira nincs átfedés, hogy az ember alapvetően, tehát valahogy így akaratlanul is egy ilyen védőügyvéd szerepet vesz fel Kínával kapcsolatban, mert nem olyan Kína, mint amilyennek a nyugati média gyakran láttatja. És még oda visszautalnék, hogy Kína sok esetben egyébként a nyugati terminológiával nem lehet leírni. Tehát a saját keretrendszerünk szerint nem lehet megérteni. Ez egy nagyon sajátságos, eredeti ázsiai kultúra, és egy remek kultúra, egy nagyon gazdag kultúra. A sajtótájékoztatón pedig nem hallottam tehát erre vonatkozó kérdést, igazából ezt nem tudom. Lehet, hogy feltettek erre vonatkozó kérdéseket, de nagyjából sejtem, hogy mit válaszolna erre a kínai állam. Nagyjából szerintem azt, amit én is gondolok erről, nem azért, mert meg összebeszéltünk, vagy tudom a propaganda anyagot, hanem szerintem tényleg a kínai emberek bíznak a kínai államban. Ez nagyon fontos egyébként. Abban a kínai államban, amelyik garantálja számukra azt, hogy biztonságban éljenek, hogy munkával előre lépjenek, hogy folyamatosan azt élik meg generációról generációra már hosszú ideje, hogy egyre jobban élnek. Hogy nincsenek hajléktalanok az utcán, hogy mindenütt totál biztonságban érzi magát az ember. Ez nagyon fontos egyébként. Tavaly nyugatiakkal voltam itt 2 hetet Kínában, és nagyon érdekes volt egyébként a franciáktól, vagy belgáktól, vagy britektől azt hallani, hogy itt vagyunk kint az egyik parkban, és nem kell semmitől se félni.
de a rendőröktől se. Tehát senki nem tud tehát így prácolni, hogy most már nem tudom, csendesebben, mert egyébként az emberek kint hömpögnek az utcán, táncolnak, fociznak, úgyhogy tényleg nagyon nagy a különbség a között, amilyen képet közvetítenek Kínáról, és amilyen valójában. Ezt tényleg meg kell tapasztalni, mert egyébként nyilván, tehát, hogy itt, ha milyen túláradó kedvességeket mondunk, az is azt mondják, hogy persze, hát ott vannak Kínában, hát nekik jó, de... Meg nem mondhatnak ott akármit. Így van, azonnal ugye kopogtatnak az ajtón, és nem tudom, tehát valahol vagy valami sötét zárkába találja magát, de igazából eddig még soha nem volt semmilyen negatív élményem, se a rendőrökkel, se a katonákkal, semmilyen állami tisztviselővel, pedig igazából turistaként is voltam már itt barátomnál, aki angol tanított. És nem éreztem még soha, nem tudom, az elnyomó államnak a presszúráját valahol. De ez nagyon fontos, tehát igazából kijelenteni. Na még vissza csak, mondjad csak nyugodtan is akkor. Ha közbeszólhatok, még itt egyébként most így időközben kikerestem, hogy ki az a nagyon híres nemzetközi megmondó ember. Ez a kanadai politológus, a Jordan Peterson, ezt nyilván ismeritek, tudjátok ki. Tehát ő neki van egy ilyen rövid videója YouTube-on, meg mindenféle helyen, ahol mondja, hogy micsoda szörnyű, megfigyelő társadalmi kreditrendszer, stb. És egyébként nemrég erre most így visszautalva jut eszembe, ugyebár mostában fogunk gondolom beszélgetni a kínai rendőröknek a témájáról, hogy akkor ezek érkeznek mondjuk Magyarországra, de ezzel kapcsolatban, tehát hogy nemrég Magyarországon is prominens média személyesek, meg közszereplők is megszólaltak ez ügyben, és majdnem, hogy például még ma is visszanéztem erre a beszélgetésre készülve, akit egyébként én mindig meg szoktam nézni, tehát én úgy fogyasztom a magyar médiát, hogy mind a kormánypárthoz közeli, mind a független, mind a kormányt ellenző. Tehát minden skáláját én fogyasztom, mert én úgy gondolom, hogy egy ember csak akkor lehet kellően tájékozott, hogyha mindent meghallgat, megnéz, utána jár, és saját maga leszűri azt, hogy mi az igazság ebből. Tehát, hogy a Spirit, nem tudom, hogy mondják ezt helyesen, a Spirit FM-en van egy nagyon népszerű műsor, én úgy gondolom, hogy nagyon népszerű rádiós műsor, az önkényes mérvadó, ebben Puzsér Róbert, Horváth Oszkár és Magyar Dávidnak egy ilyen beszélgetését meghallgatva. A Puzsér Róbert benne majdnem, hogy ugyanazt elmondja, mint amit Jordan Peterson. Tehát, hogy azzal a felütéssel kezdi, hogy most éppenséggel otthon Magyarországon Rogán Antal ő most valamilyen kínai megfigyelő rendszert fog beszerezni. De erről én nem olvastam semmit, nem láttam semmit, nem hallottam semmit, lehet, hogy így van, nem tudom. De nem hallottam erről, nem tudom, hogy honnan van ez az információja, lehet, hogy belső információja van, ki tudja, nem tudom. A másrészt pedig elkezdő is mondani, hogy az a Kína, ahol megfigyeli, ahol az emberek nem utazhatnak, hogyha rosszat mondanak, meg stb. Tehát, hogy én azt tudom erre mondani, hogy tényleg ezt a témát így úgymond ideiglenesen egy pontot téve erre, hogy most vízummentesen lehet jönni Kínába a magyarok számára. És egyébként pont mostában néztem a repjegyeket, nem egy nagyon nagy költség. Tehát egy olyan 2500, 3000, 3500, 4000 rület, tehát hogy meg kell szorozni 50-nel. Körülbelül olyan 200-250 ezer forintból kijön egy repülőjegy ide Kínába. 15 napig itt lehet lenni. Én azt mondom, hogyha a Puzsér Róbert, vagy bárki más azt hiszi, hogy Kína egy olyan hely, ahol nem beszélhet szabadon, ahol nem tudod a véleményedet nyilvánítani, ahol a pártnak a propagandáját kell bemagolni, és azt szerint kell élni, és elhisztük mindazt, ami a nyugati médiában kapunk hírt Kínáról, az jöjjön el ide. Főleg az ilyen médiaszemélyiség, mint Puzsér Robert. Hát nem hiszem el, hogy az önkényes vagy a Spirit FM nem tud mondjuk 250 ezer forintot rászánni erre a projektre, hogy el tudja jönni ide Kínába. Bár tudom, hogy minden nap rádióműsort vesz föl, de hogyha van szabad ideje, akkor jöjjön el és nézze meg saját maga, és keresse meg azokat a dolgokat, amikről beszél, mert például most itt a megfigyelő rendszerrel kapcsolatban még visszakapcsolódnék. Tehát én úgy emlékszem, még Magyarországon voltam, olyan 2004-2006 környékén, láttam egy dokumentumfilmet, ami nagyon mélyen beleégett az agyamban egy mondat belőle, hogy a 2000-es éveknek az elején a világban, és ezzel majd hozzácsatolok a nyugati narrációhoz, vagy narratívához, amit Kínáról próbálnak így beállítani a médiában. Tehát a 2000-es éveknek az elején vagy közepén
a dokumentumfilm szerint, amit láttam, a világon Londonban volt a legnagyobb CCTV, tehát hogy centrált ez a megfigyelő kamerarendszer. Tehát, hogy majdnem minden egyes emberre 7 darab kamera, és London nem egy kisváros, tehát egy Európa talán második legnagyobb városa Moszkva után, lakosságilag. És, de akkor senki nem beszélt arról, hogy a britek, hát a britek, ők megfigyelő állam, hát mindenkit megfigyelnek, Londonban mindenkit megfigyelnek, 7 kamerával mindenkit meg, tehát hogy arról nem volt szó akkor. Akkor a nyugati médiában nem volt arról szó, vagy mondok egy másik példát, nemrég tavaly amerikai turista vízumot akartam igényelni, csak aztán az időpont nem jött össze. De amikor a vízumigénylést csinálod, és ez online megy, akkor ott konkrétan az amerikai vízum kérelem lapon van egy olyan pont, hogy a társadalmi kreditpont azonosítódat, azt be kell tenni, be kell írni. Vagy ha nincsen, akkor valami más, de van egy ilyen, tehát ez bizonyítja azt, hogy Amerikában valóban van ilyen társadalmi pontrendszer. És hozzáteszem, egyébként nem mondom azt, hogy Kínában nincsenek különböző pontrendszerek, de ezek mind gazdasági, vagy mondjuk hitelfel. Ez olyan, mint régen, amikor Magyarországon volt a Provident hitel. Nem tudom, hogy ezt szabad elmondani. Ilyen rövid, ilyen kis hiteleket lehetett fölvenni, és ha nem tudtad törleszteni, vagy tardoztál, vagy ilyesmi, akkor fölkerültél egy listára. Ha jól emlékszem, bárlistának hívták ezt a listát, és akkor onnantól kezdve neked, mit tudom én, ha komolyabb értékeid lesznek, amit bejegyeznek a neveden, akkor azt lefoglalhatja a bank, vagy inkább szószasztják a cégedet, meg stb. Tehát ilyen rendszerek vannak Kínában is, tehát bűn megelőzésre szolgáló rendszerek igenis működnek Kínában, és utazást korlátozó rendszer is. Milyen esetben? Abban az esetben, ha te mondjuk online, mondjuk az Alipay-en, te fölveszel valamilyen hitelt, 10-zel, 20-zel, vagy bármekkora kínai RMB yuannak az értékében, és te azt nem fizeted, nem törleszted, akkor fölkerülsz egy listára. És itt Kínában akár vonatjegyet, akár repülőjegyet, de akár még buszjegyet is csak úgy vehetsz, hogy személyigazolványa. Tehát, hogy te mondjuk a saját városodat, vagy a saját lakóhelyedet úgy akarod elhagyni, hogy mondjuk 5000 kilométerrel arrébb akarsz menni az országon belül, vagy ne adj Isten mondjuk külföldre akarsz utazni, de úgy, hogy a rendszerben látják, hogy neked mondjuk van 20 millió RMB-s tartozásod. Hello, hát akkor azt mondják, hogy a helyi szervek, hogy ne haragudj, de te most nem ennyire el, légy szíves, mert te tartozol legalább 20 000 yuannel, 20 000 vagy 20 millió yuannel, vagy bármennyi pénzzel, úgyhogy szeretnénk, hogyha először ezt megmagyarázzad, de ezek az emberek ezek megtalálják a módját, hogy ez hogyan kerüljék ki. Nyilván ezeknek megvannak a módjai, de csak azt akarom mondani, hogy nem minden fekete-fehér. Tehát ne éljünk egy képzeletbeli 1984-ben. Tehát itt nem az van, hogy gondolatrendőrség működik, vagy hogy mindenkit a nagy testvér megfigyel. Ez nem így van. De hogyha arról beszélünk, hogy mindenkit a nagy testvér megfigyel, akkor valamilyen szinten azt kell mondjam, hogy ez nem Kínára specifikus, hanem majdnem az egész világra. Mert hogyha valóban be tudnánk nézni a dolgok mögé, akkor azt látnánk, hogy igazából itt mindenkinek a kezében, a zsebében ott van egy 24/7-es megfigyelő készülék. Tehát egy kamera, mikrofon, helymeghatározó, tehát minden ott van rajta. És ezt nem a kínaiak találták ki. Talán amit mondott György is, hogy nyugati ésszel, vagy nyugati keretekkel nagyon nehéz Kínát is értelmezni, és pont előttetek volt egy másik műsor, ott Oroszország volt a téma, és ott is a szakértőkkel arról beszéltünk, hogy azt is nehéz értelmezni, hogy az orosz társadalom hogyan gondolkodik a nyugati gondolkodás alapján. Mennyire látjátok ezt akadálynak, hogy a nyugat egy picit ilyen módon, mintha kicsit zárkózottabb lenne, megvannak a saját fogalmi rendszerei, megvannak a saját gondolatai, sőt, sok esetben azt is tudja, hogy az igazságnak a letéteményese adott esetben, és ilyen szemmel vizsgálja egyébként ezeket a nagyhatalmakat, mert Kína is egy nagyhatalom, Oroszország is egy regionális nagyhatalom, hogyha úgy vesszük, és éppen hogyan látjátok, hogy például ebből milyen konfliktusok keletkeznek? Először is, tehát igazából, tehát, hogy a nyugati világ, tehát hogy nem érti meg a keletet, a globális délországait. A helyzet az, hogy a professzor, akivel beszéltem, és ő egy nagyon okosan megegyezte, tehát hogy
a nyugati megoldások egyetemessége az megszűnt. Tehát ma már igazából nincs az, hogy van a nyugati megoldás, és csak az üdvözítő, és csak az a megoldás lehet helyes. Én egyre inkább azt látom, és Kínának van saját megoldása, akár a kommunizmusban is van egy, ezt nagyon gyakran egyébként szóba kerül a kínai barátaimban, hogy azért ne higgyük azt, hogy náluk ugyanolyan a kommunizmus, mint hogy nálunk volt a Rákosi, vagy éppen a sztalinizmus. Tehát ez egy kínai megoldás. Hát nekik igazából vannak... És bocsánat, Gyuri, és minden egyes alkalommal a kínai vezetés, vagy a kínai kormányzati szóvivő hozzá is teszik egyébként, hogy a kínai egyediségekkel rendelkező kommunizmus próbálnak építeni, vagy működni. Így van. Tehát ők nem hiszik el most már, tehát nincs velük az a kisebbség, a kínaiak nem hiszik el azt, hogy a nyugat okosabb náluk, és nekik adaptáljuk kell a nyugati megoldásokat, mert különben, nem tudom, tehát ilyen félbarbál, valami, nem tudom, tehát ilyen félszerzetek lesznek. Nem. Tehát ők ezt nem hiszik el, ez egy 5000 éves kultúra, megvan a kellő önbizalma ahhoz, hogy azt mondja, hogy amit hasznosnak, meg szépnek és jónak találunk, azt alkalmazzuk, azt köszönjük szépen, és minden, amit úgy gondolunk, hogy a saját kultúránkból érvényes itt nálunk, azt még azt használjuk. És én azt gondolom egyébként, hogy ez is a siker kulcsa, hogy azok a társadalmak, azok az államok, azok a nagyhatalmak fognak igazából majd nyerni ebben a versenyben, akik ezekből a megoldás, hogy mondjam, tehát ezek a megoldás lehetőségekből összehoznak egy mixet, egy szerencsés mixet. Mert egyébként a nyugati féle, tehát a nyugati berendezkedésnek is megvannak a maga hibái, a maga gyengeségei, ami egyébként hagyja, hogy nem, nagyon sok ember leszakadjon. Igen. Eszméletlen szegénységben éljen, vesztesévé váljon annak a berendezkedésnek. Sőt, Gyuri, ha megengedett, hogy közbeszóljak, tehát, hogy itt megint felhoznak egy példát, tehát, hogy most én nem is mennék annyira vissza időben olyan sokat, hogy Kína 5000 éves kultúra, vagy ilyesmi. Én maradnék a napjainkban, és azt mondom, azt a kérdést tenném föl, tehát, hogy sőt, nem is kérdeznék, hanem azt jelentem ki, hogy a kínaiak Kínában, tehát az elején ugyebár, amivel kezdtük a beszélgetést, hogy ott érezhető volt egy ilyen, olyan, mint hogyha lenne egy határa a Kína és a nyugati országok közt, hogy vajon mi zajlik ott, mi azt nem tudjuk, tehát érezhető egy nyugati kíváncsiskodás tehát a Kína irányában, tehát hogy érdekli a nyugatot, hogy mégis mi zajlik Kínában, mitől működnek, hogyan tudtak fejlődni, mert azért, ha valaki így föllapozza, nem kell, hogy az 5000 éves történelmet, de az elmúlt 150 éves történelme Kínának, abban annyi mindent fog találni, hogy tehát 100 éves, de mondhatjuk azt, hogy mondjuk az első ópiumháborúnak a kezdetétől kezdve, azután, azt követően mondjuk 100 évig, bő 100 évig volt a kínai megaláztatásnak a évszázada, mert ugyebár 1949-ben megalakult az új Kína, de az új Kína megalakulása után is megannyi nehézséggel kellett, hogy megküzdjön a kínai vezetésnek és a kínai népnek, és egyébként a 49 után 90-es éveknek a közepéig tartó időszakával kapcsolatban, hogyha valaki bővebb információt és úgymond nyugatibb, szórakoztatóbb elbeszélést akar olvasni, akkor annak ajánlom a Henry Kissingertől a Kínáról című könyvet. Igaz, nagyon vastag, de szerintem nagyon tartalmas és nagyon jó mű. Tehát, hogy azt akarom mondani, hogy mindig megvolt egy ilyen érdeklődés Kína irányában, mert egy olyan szintű globális szereplő mindenféle szempontból nézhetjük kulturálisan, gazdaságilag vagy katonailag, ami megkerülhetetlen. És ezzel ellentétben Kínában pedig a nyugatot, hát nem mondom azt, hogy úgy ismeri, mint a tenyerét, de akik napi szinten ezzel foglalkoznak, és elhihetik, hogy nagyon komoly intézmények, nagyon komoly szakértői gárdák, tehát így mondhatnám azt, hogy emberek, szakértők, kutatók, professzorok, ezrei, tízezrei, vagy talán százezrei, hiszen Kínának megvan az erőforrása, megvan az emberi létszáma. Ne felejtsük el azt, hogy világszerte a közel 200 országban több mint 60-80 millió kínai él.
Kínán kívül, akik napi szinten kapcsolatban vannak az anyaországgal ilyen-olyan módon. Tehát, hogy én azt akarom ezzel mondani, miközben miközben a kínaiak mindent tudnak a világról, a nyugati világról, de minden szinten, tehát kulturálisan, tehát éppenséggel melyik film nyeri meg az Oscar-díjat, vagy kik a legjobb énekesek, rapperek, divatmodellektől kezdve, milyen katonai fejlesztések vannak a nyugatnak éppenséggel, mert a nyugat ezeket kiteszi az ablakba, elmondják. A médiában hivalkodnak vele, büszkélkednek vele, milyen fejlesztéseink vannak, milyen találmányaink, mi ezt tudjuk, mi azt tudjuk. Tehát én azt látom, hogy egy ideig beszélgetünk arról, hogy a nyugat elkezdett hanyatlani, és rengeteg embernek kommentel, vagy beszél úgy, hogy persze a nyugat hanyatlik, mi, azért mindenki oda vágyik, nem? Hát Svájcban, meg Floridában, meg mit tudom én, de pont ebből következik a hanyatlás, hogyha jobban megnézzük, mert minden történésnek az oka vagy a forrása az egy emberileg visszakövetkeztethető, eredendő tulajdonság okozza. És én úgy érzem, hogy a nyugati embereknek a gőgje, az arroganciája, a felszíneskedése, ezek okozzák azt a hübriszt, ami valóban napról napra építi lefelé ezt a birodalmat. Mert miért csak most döbbennek rá arra, hogy hoppá, mi egy csomó mindent nem tudunk Kínáról, miközben a kínaiak 100 milliói, másfél milliárdja az elmúlt 50 évben más se csinál, csak tanulmányozta a világot és a társadalmat. És kiket tanulmányozott volna, ha nem a legfejlettebb országokat, a legfejlettebb társadalmakat, hogy ők mit csinálnak, hogyan csináltak, és hogyan lettek sikeresek. És mit tettek volna máshogy, hogyha nem alkalmazzák ezt, és lokalizálják, tehát hogy helyi viszonylatban alkalmazzák és fejlesztik, és ezáltal most ott tartunk, most ennek egy nagyon látványos példája az autógyártás, az autóipar. Hát nézzük meg, hogy 10-15 évvel ezelőtt hol voltak a kínai elektromos autók. Hát sehol nem voltak. 10-15 évről beszélünk. Mostanra pedig a kínai elektromos autók az egész világot leuralják. Most az Elon Musk még évekkel ezelőtt, amikor a BYD-ról volt szó egy interjú során, akkor kiröhögte. Azt mondta az interjú a riporter asszonynak, a riporternőnek, hogy látta már az autóit? Hát ezek nem lesznek sikeresek, ezek tudja, hogy nem, és kiröhögte őket. És most mi van? Most a BYD éves szinten több autót ad el világszerte, mint a Tesla. És oké, lehet, hogy vannak ilyen gazdaság meg piacvédelmi intézkedések Európában, meg Amerikában, ahol mondjuk nincsenek annyira elterjedve a kínai automárkák, vagy elektromos automárkák. A napokban pont néztem egy ilyen statisztikát, meg különböző autógyártóknál voltam egy magyar kormányzati delegációval egyébként, és önkormányzati delegációval, és az egyik ilyen prezentáció térképen láttuk, hogy hol vannak jelen. Nagyon érdekes, hogy az egyik ilyen kínai elektromos automárka a világtérképen azt láttam, hogy Amerikában és Európában egyáltalán nem annyira erősek. Szinte most fognak belépni, most készülnek belépni, szeretnének belépni, különböző szabályoknak meg kell, hogy felelniük, plusz vám, plusz adó, stb. De azon a térképen a két üres terület, tehát Amerika meg Európán kívül, a világon szinte mindenhol ott van. Tehát az volt a válasza a kínai, mondjuk most az autóiparról, az autógyártókról beszélünk, hogy igen, azt mondjátok, hogy nem engedtek be minket mondjuk Amerikába, vagy Európába. Rendben. Akkor elmegyünk Dél-Amerikában, Afrikában, a Közel-Keletre, Dél-Kelet-Ázsiában, de egyébként miért is tett volna másként a kínai autógyártó? Hát gondoljuk bele abban, hogy ugyebár jelenleg a világon a úgymond jobb, legminőségibb fogyasztói piac, az még mindig a nyugati világ, tehát az észak-atlanti térség. Tehát Európa és Amerika azok a fogyasztók, akik a legminőségibb cikkeket fogyasztják, és ezt nagy mennyiségben viszonylag. Közel 1,5 milliárd lakosról beszélünk. De tekintsünk előre. Nézzünk 5 évet, 10 évet, így távlatban. Nézzünk egy másik gócpontot. Én azt mondanám, hogy
a Kínát körülvevő, de nem is közvetlenül a Kínáról, nem is a 1,5 milliárdos Kínáról beszélek, nem is a 1,5 milliárdos Indiáról beszélek, nem is a legnagyobb muszlim lakosú Indonéziáról beszélek, vagy egy közel 7-800 milliós dél-kelet-ázsiai közösségről beszélek, ahol ott van Szingapur, ott van Malajzia, ott van Tájföld. Tehát így nem, ha ezt az egész gócot így megnézzük, az körülbelül a 4,5-4,8 milliárd lakosa a Földnek. Ez a térség. Ha ez a térség egy 5-10 éven belül mondjuk csak nem is tudom, de igazából igen, nem is kell 5-10 év. Én azt gondolom, hogy már most olyan szinten tartanak nagyon sok szempontból, gazdaságilag, GDP termelésben, per főben is akár, ami már kezd a nyugati világot utolérni, ami kezdi utolérni őket. És hogyha arra jövünk rá, hogy ez a piac, ez mondjuk 5-10 év múlva, ez meg fogja előzni a mostani Észak-Atlanti régiót ilyen gazdasági szempontból, akkor egyértelműen, hogy a súlypontja a világnak, vagy nem is azt mondom, hogy átrendeződik, de itt fölemelkedik egy másik súlypontja a világnak. És szerintem itt, ebben a térségben jelenleg nem tudok Kínánál nagyobb szereplőt elképzelni. György, még itt valamit szerettél volna, azt nyugodtan fejezd be, és akkor lesz majd egy záró kérdésem. De igazából nagyon sok helyes meglátás volt. Én igazából nem akarok mindenbe belemenni, mert rengeteg dologhoz tudnék kapcsolódni. Az egyik az, hogy Kínának egyébként mondjuk úgy, hogy mindenek megvan a kínai megfelelője. Tehát ma már igazából a kávéház láncoktól, tehát megvan a kínai Starbucks, mindenre megvan a sajátja, a jó minőségű sajátja. Tehát ma már igazából tényleg, tehát csak egyetérteni tudok azzal, amit Lee mondott, mindenük megvan már igazából. És ugyancsak tehát hozzáfűzném azt, hogy rengeteg afrikaival beszéltem ott az elmúlt pár hétben, és ahogy ők viszonyulnak Kínához, az egy nagyon érdekes helyzet, hogy egy nagyon korrekt partnernek látják a kínaiakat, akik egyébként üzletet akarnak, tehát nem valamilyen keresztény misszióból vannak jelen Afrikában, de hogy alapvetően korrekt üzletfelek. És hogy ezek az országok, akiknek egyébként rengeteg nyersanyagok van, rengeteg erőforrásuk van, nagyon is húznak Kína fele. Ez egy nagyon érdekes átalakulás tanúi vagyunk, aminek egyébként én Magyarországot teljesen tehát egy nyugati országnak érzem, tehát hogy a nyugat részének érzem magunkat, de azt gondolom, hogy nyitott szemmel kell élni a világban, és kapcsolódni, tehát ehhez az átalakuláshoz. Nekünk részesei kell lennünk ennek a sikernek. Én egyébként azt látom, mondom, tehát, hogy ezek a szegényebb országok, az afrikai országok egyébként úgy tekintenek Kínára, mint egy lehetőségre, hogy együtt fognak, nem tudom, tehát valami nagyszerű dolgot csinálni. Tehát itt, ha már itt az együtt, igen? Bocsánat, még csak egy mondatot szeretnék ide beszélni. Két dolog, amit az egyik az, amit a beszélgetésünk korábbi szakaszaiban is meg akartam említeni. A mai beszélgetésre készülve egyébként én nagyon sok mindent lejegyzeteltem, és a nyitás és reformpolitikája egyébként, amit 78-ban Deng Xiaoping párttitkának mert ő ugyebár nem volt elnök, sem miniszterelnök, soha Deng Xiaoping, ő csupán a pártnak a főtitkára volt. Az ő vezetésével Shenzhenből egy 30 000-es halászfaluból mostanra egy 20 milliós metropoliszt csináltak, épült. Kína legnagyobb szilikonvölgye, ezt így is kínai szilikonvölgynek szokták hívni, Kínán belül, és a világ 100 legmagasabb épületéből legalább 10 azt hiszem ott van. És erre készülve szárazadatokat is néztem, és egyébként Shenzhen a Kínában 4 darab gazdasági egyes szintű város, Peking, Shanghai, Guangzhou és Shenzhen. És azt kell tudni Shenzhenről, hogy a 2022-es adatok szerint az éves GDP-je 482 milliárd dollár. Összehasonlítás, csak így tudjuk hova rakni ezt. Magyarország 2022-es GDP-je 182 milliárd dollár.
De mondok egy másikat, még durvábbat. Ha Shenzhen egy önálló ország lenne, akkor a GDP-je alapján körülbelül a világ 30. legerősebb országa gazdaságilag, és közvetlenül ott lenne Tájföld és az Egyesült Arab Emírségek között valahol. És még egyet ráteszek, hogy mindenki nagyon jól ismeri Dubajt, legalábbis a hírek alapján. Gazdaság, folyik az olaj a földből, mindenki munkanélkül milliómos. Dubajnak majdnem ugyanakkora, tehát Dubajnak egy városnak majdnem ugyanakkora a GDP-je, mint Magyarországnak, de még nem annyi. Körülbelül 150 milliárd dollár. Tehát is Shenzhen egy város 3-szor annyit ér, mint Dubaj, amiről azt hiszük, hogy hú, az milyen gazdag, meg stb. Tehát ez az egyik, amit akartam mondani, hogy mekkora a gazdasági potenciál és a fogyasztási és a termelési lehetőség Kínában és az egész dél-kelet-ázsiai régióban. A másik pedig, amit az előbb a Gyuri mondott, én egyébként azzal vitatkozom, és nem is értek vele egyet, ne haragudj Gyuri, de ez benne van, hogy illetve én azzal egyetértek, hogy a nyugati világhoz tartozom. Sőt, azt mondom, én is a nyugati világhoz tartozom. Habár én kínai vagyok, Kínába születtem, de én azt mondom, hogy mindenki, ahol emberré nőtt, ahhoz a helyhez, és ahhoz a kultúrához, és ahhoz az országhoz fog ragaszkodni. Én kínai vagyok, nekem én mindig szeretni fogom Kínát, de azért szívem mélyén legbelül Magyarországot egy picivel mindig jobban fogom szeretni Kínánál. Tehát ez a másik dolog, és én azt gondolom, hogy tehát ez egy védekező mechanizmus, vagy védekező reflex. Amikor a Gyuri előbb is ezt mondta, szerintem ezt reflexből mondta, hogy hát mi a nyugati blokkhoz tartozunk. Tehát ez kiváltja az emberekből azt, hogy blokkosodjon. Hát, hogy most te jobb vagy, akkor én egy kicsit visszavonulok, én azért mégis ide tartozom, én nyugati vagyok, európai vagyok, stb. Én azért mondom, hogy ezzel vitatkoznék, mert én azt gondolom, hogy ezzel visszalépünk. És ezzel nem csak, hogy a saját térségünkre vonatkozóan, a saját nemzetközi kapcsolatainkra, sőt, talán még a globális fejlődésnek a szempontjából nézve is nem ez a megfelelő. Én azt gondolom, hogy a konnektivitás, a nyitottság, és hogy ha azt látjuk, hogy mondjuk Kína felemelkedik. Persze ez nehéz, ez nem könnyű, mert erről beszélgettünk az elején, hogy a nyugati médiában hát a narratíva Kínáról az nem éppen egy vonzó, csábító dolog. Tehát így nem akarunk úgymond a keleti blokkhoz tartozni, vagy a nyugati blokkot elhagyni. De szerintem pont ezt a gondolkodást kell megváltoztatni. Tehát a mentalitásban van az, hogy hogyan fogjuk magunkat, illetve az egész társadalmunkat alakítani a jövőben. És én azt gondolom, hogy nyitottnak kell maradni, és bármilyen narratívát is kapunk a nyugati médiában, vagy bármilyen csatornán keresztül, azt át kell szűrni, több szemszögből kell megvizsgálni, ugyanazt a hírt különböző érdekeltségű média platformokon keresztül meg kell nézni, ha lehet, ha időnk és energiánk engedi, de ha nem, akkor maradjunk nyitottak, és tanuljunk minél többet mindenkitől. Na és akkor a záró kérdés, amire kérem, hogy majd egy picit rövidebben válaszoljatok, egy kicsit összefoglalóan a véleményetek érdekelne, és az a hír, ez a záró kérdés, amelyet már itt említetted is a beszélgetés során, a kínai rendőrök Magyarországon, és az ő feladatuk, ugye járőrözésben fognak elvileg részt venni, a belügyminisztérium és a Kínai Népköztársaság Közbiztonsági Minisztériuma kötött egy együttműködési megállapodást. Pont azok miatt, a dolgok miatt, amelyekről már itt beszéltünk az elmúlt időben. Van ugye Kínával szemben itt a nyugati féltekén azért egy erős ellenállás. Ha a rendőrökre gondolunk, meg a megfigyelő rendszerre, meg a kamerarendszerre, meg a pontrendszerre, amiről ti is beszéltetek már egy picit, akkor meg aztán ez az ellenállás nagyon fel tud erősödni. Hogyan látjátok ezt a helyzetet, illetve mit tudtok magáról erről a megállapodásról akár? Ez is érdekelne, és akkor tudom, amelyikötök kezdeni, akár Lee, hogyha neked vannak konkrét infóid, utána néztél esetleg. Jó, én megmondom őszintén, én utána néztem,
de nincsenek konkrét információim. Tehát, hogy nem vagyok szakértő, kutató vagy ilyesmi, tehát, hogy én csak azt az információt tudom, amit a médiából leszűrök magamnak. Először is ez nem kapott valami nagy hírverést Kínában, hogy majd kínai rendőrök fognak szolgálni Magyarországon. Én alig láttam róla cikkeket, vagy riportokat. A másik pedig, hogy ezzel szemben Magyarországon bőszen megindultak a találgatások, hogy most mi a helyzet. Nagyon sokan közszereplők közül felháborodtak, mint említettem korábban ebben a Puzsér-féle rádiós műsorban a Magyar Dávid olyanokat állított, és még ő is maga is azt mondta, hogy megalapozatlanok ezek a cikkek, de azért fontosnak tartotta, hogy elmondja azt, hogy állítólag 50 000 kínai rendőr fog érkezni Magyarországra. Én ezt szerintem egy hatalmas nagy félreinformálás szerintem, hogyha valaki ezt állítja, mert egyszerűen ellentmond a józan észnek, hogy miért szeretne Kína 50 000 rendőrt Magyarországra küldeni, és egyébként a saját beszélgetésükben leplezik le magukat, tehát hogy cáfolják meg magukat, hogy, és ezt engedi az Unió, engedi a NATO, hát még szép, hogy nem engedni az Unió se a NATO, de még a magyar kormány sem menne abba bele, hogy 50 000 kínai rendőrt telepítsenek Magyarországra. De viszont, mint átlagos hétköznapi médiafogyasztó, én nekem vannak tippjeim egyébként ezzel kapcsolatban. Tehát, hogy elsődlegesen, ugyebár itt említették a turizmust, nyáron sok kínai turista, meg stb. Ez szerintem egy nagyon basic level, tehát egy 1-es vagy talán 0,5-ös level szintű találgatás, hogy vajon miért mennének kínai rendőrök Magyarországra. Ennél egyen följebb fokozat az, amikor már elkezdenek olyan dolgokról beszélni, hogy hát mostában sok kínai beruházás érkezik Magyarországra, és talán azokat vizsgálja, meg védi, tehát teljes mértékben én szerintem ezek a rendőrök, akik majd mennek Magyarországra, ugyebár annyit mindenki tud már, hogy egyrésztről ők kizárólag csak is magyar rendőrökkel együtt fognak szolgálatot teljesíteni, és másrésztről pedig, ha jól tudom, tehát egy közrend fenntartás, vagy tehát, hogy... Igen, Ritvári Bence volt, aki nyilatkozott ezzel kapcsolatban, és ő azt mondta, hogy intézkedési jogkörük nem lesz ezeknek a rendőröknek, hanem tényleg, hogy te is mondod, magyar rendőrökkel együtt fognak járőrözni, és nyelvi segítséget fognak nyújtani, hát ennyit nyilatkozott. Így van, tehát én ebből abszolút, és azt el sem tudnám képzelni azt, hogy ők majd kutatnak, kémkednek, vagy információt gyűjtenek, akár kínaiakról, vagy akármilyen más nemzetiségekről Magyarországon. Na most az is érdekes egyébként, hogy hogyan reagálta le ezt az egész hírt a magyar közösségi tér, vagy hogy mondjam ezt, tehát a különböző megmondó emberek, vagy csatornák. Az érdekes, hogy elsőre nem a Jackie Chan és Chris Tucker féle Csúcsformában című filmhez asszociáltak, ahol ugyebár Jackie Chan mint kínai rendőr érkezett meg Amerikában, és az ottani nagykövetnek a védelmére kelt. Tehát így nem ilyenféle fajta, pedig az amerikai kultúra és az amerikai filmeken nevelődött a magyar társadalom az elmúlt 30 évben minimum. Tehát, hogy nem ilyenekre asszociáltak, hanem egyből megint visszatérünk a narratívához, hogy hát jönnek és megfigyelik a kínaiakat, akkor talán még intézkednek magyarok ellen, és meg többi. De mindegy, nem megyek bele ilyen konspirációkba, hanem tovább lépek, és azt mondom, hogy menjünk följebb ezen a skálán, és szerintem benne van a dologban az, hogy mostanában egyre több kínai beruházás érkezik Magyarországra. És egyébként nemzetközileg is nagyon komoly szintű vállalatok érkeznek Magyarországra, hogy azt nézzük. Tehát, hogy a CATL, hát nagyobb akkumulátorgyártó nincs a világon jelenleg a CATL-nél. Akkor jön a BYD, akik, ha jól tudom, Szeged környékén fogják létrehozni az első európai autógyárokat. Nem kis vállalatról beszélünk itt sem, mert ugye előbb említettük, hogy több autót adnak el, mint a Tesla. Akkor tudtommal még több kínai autógyártó is érkezik egyébként, mint például a Great Wall, akik Pécsre, Baranyába tervezik, azt hiszem, de ez még nem tudom, hogy mennyire hivatalos vagy publikus, de vannak sajtóhírek már róla, tehát hogy lehet róla beszélni. De aztán meg ott vannak a meglévő kínai vállalatok, de a Huawei, Bank of China, Miniso, stb. Tehát egy kisebb-nagyobb vállalatok, nagyon sokan vannak már
Magyarországon, és érkeznek egyre többen. Na most, hogyha felvetjük azt, hogy de miért is vetném fel azt, hogy magyarok ismerik a kínaiakat, hiszen nem ismerik, de hogyha felvetjük azt, hogy ismernénk a kínaiakat, akkor tudnánk azt, hogy valószínűleg Magyarországra ezekkel a vállalatokkal együtt kis, közép és felső vezetők fognak érkezni Kínából. Na most egy nyári szünet alatt, amikor mondjuk a gyerek kijön, a gyereknek nem kell az iskolapadba ülnie, akkor az anyukának, a nagymamának, stb. De itt arról beszélek, hogy mondjuk a barátainak, az ismerőseinek, a közép-felső vezetőknek, ők valószínűleg lehet, hogy szeretnének érkezni Magyarországra. Mondjuk meglátogatni a hozzátartozójukat, vagy körülnézni Magyarországon. Ezért ebből következően lehet, hogy egy nagyobb számú kínai minőségi turizmusra lehet számítani, nem csak ezek a zászlóval 20-30 embert viszek egy helyre, fölterelem őket a buszra, leterelem őket a buszra. Tehát itt lehet, hogy valami minőség, és ők lehet, hogy olyan rétegből érkeznek Kínán belül, akik igénylik azt, hogy a közbiztonságban megbízanak. Tehát ez már egy magasabb level, én úgy gondolom, ezen a elképzelésem, mert most ugyebár csak találgatunk, hogy mégis mi lehet ennek az együttműködésnek a célja, de azt hiszem, ez benne lehet a pakliban. De mondok egy ennél magasabb levelt, amivel szerintem a level 9999-et megütöm, mert ha jól emlékszem, tavaly novemberben Xi Jinping a kínai elnök járt San Franciscóba. És ugyebár azt tudjuk, hogy San Francisco az elmúlt pár évben vagy évtizedben nem arról volt híres, hogy mennyire tiszta, biztonságos, és mondhatni, hogy az utcán mindenféle rendes állampolgárok járkálnának, hanem tudtommal volt egy olyan applikáció is, ahol lehetett látni éppenséggel, hogy San Franciscóban hol vannak emberi ürülékek, amiket ki lehetne kerülni esetleg. És érdekes módon, amikor Xi Jinping elnök megérkezett San Franciscóban, akkor tisztaság volt, és rend volt, és fantasztikus eseményeken vett részt, és fantasztikusan jó volt a közbiztonság. Tehát és én azt hallottam, legalábbis mindenféle madási csergésekből, hogy állítólag a Xi Jinping elnök idén egy európai útra készül, és azt hiszem az egyik helyszín talán Magyarország is lehet. Ezt nem tudom megerősíteni, én is csak ilyen mindenféle híresztelések alapján gondolom ezt, és hogyha hogyha ezt úgy tekintünk erre, hogy ez megvalósulhat, vagy hát eljön valóban a kínai elnök mondjuk Magyarországra, akkor én azt feltételezem, hogy a két ország közt, ugye már nemrég volt a kínai közbiztonság minisztere Magyarországon, talán beszélgethettek arról, tárgyalhattak arról, hogy előkészítsék mondjuk Xi elnöknek az útját, hogy adott esetben a helyi közbiztonság az megfelelő szinten biztosítva legyen. Tehát ez az a legmagasabb szint, amit el tudok képzelni, hogy vajon miért indultak meg a két ország közt a közbiztonságra vonatkozóan igen erős közeledések és együttműködések. Nagyon szépen köszönöm, nagyon-nagyon kifutottunk az időből, de nagyon örülök, hogy tudtunk beszélni, és Szalma Györgynek is nagyon szépen köszönöm, hogy részt vett ebben a beszélgetésben, ő a Demokrata újságírója, illetve Ricsi volt a vendégünk, a napi kínai YouTube oldalnak az alapítója, illetve a More Hungary platform alapítója. Nagyon szépen köszönöm.